keskeny, szűk mosolyív nem csak gyermekkorban, hanem felnőttkorban is probléma és fogszabályozó kezelést igényelhet. Kialakulásában legtöbbször a felső állcsont szűkülete felelős, de nagyon sokszor a fogváltás és a fogak pozíciója tovább ront ezeken az eltéréseken. Ez nem csak esztétikai problémát okoz, zavarja a mosolyívet és az archarmóniát, de funkciósan is sérülhet a fog tartó szerkezete és az állkapocsizület is. Fontos tudni, hogy ezekhez az eltérésekhez legtöbbször társul egy rossz funkció, mint nyelvfunkció, beszédfunkció, vagy akár rossz testtartás. Éppen ezért nagyon fontos, hogy a kezelés mindenképpen egy komplex, átfogó egész legyen. Gyermekkorban kivehető fogszabályzó, felnőttkorban fix készülék, amihez egy funkciós kezelés is társul, például beszédterápia, logopédus, vagy akár manuálterapeuta. Ezekkel együtt ezek az eltérések teljes mértékben korrigálhatóak mind gyermek, mind pedig felnőtt korban. Pécsi Vivien vagyok. A doktor úrral legelőször körülbelül 1,5 évvel ezelőtt találkoztam, amikor úgy döntöttem, hogy valószínűleg fogszabályzót kell majd viselnem. A doktor úr ebben megerősített, és azt javasolta, hogy körülbelül 1 évig bizony viselnem kell a fogszabályzót. Elmondták, hogy a bölcsességfogaim előre tolták az alsó és a felső állkapcsomat. Ezt én is észrevettem, ugyanis esztétikailag ez már nagyon szembeötlő dolog volt, mert nem volt szép, ahogy az arcomat a tükörben láttam. Így miután a doktor úr elmondta, hogy a fogszabályzót viselnem kell 1 évig, erről nagyon teljes körű és részletes tájékoztatást kaptam. Elmondták, hogy milyen lépések várhatóak az elkövetkezendő időben, és elém vetítették azt a célt, amelyet majd el kell érni. Miután felhelyezték a fogszabályzót, az első pár napban természetesen nagyon furcsa volt, mind a látvány, mind az érzés, de nagyon hamar megszoktam én is, és a környezetem is. A tanár lévén a pedagógusi gyakorlatomat is fogszabályzóval végeztem, de ez sem engem, sem a diákokat nem befolyásolt semmiféle negatív irányba. Amire legtöbben kíváncsiak, hogy fogszabályzóval hogy lehet megoldani a kényelmes étkezést, ebben sem volt semmi problémám, egyedül a mákot és a kemény almát kellett kerülnöm, de ezt gond nélkül megoldottam. Miután levették a fogszabályzót, teljesen megváltozott a hétköznapi életem, magabiztosabban és sokkal többet mosolygok.